A Pannon Televízió híradójával folytatjuk, lássuk a kiemelt híreket először csak címszavakban. Meghalt az első egészségügyi dolgozó Szerbiában a kanyaró szövődményeitől. Maradhat a havazás, havas eső a továbbiakban is zord hideggel. Hamarosan új munkahelyekkel bővülhet a kisbajmoki ipari zóna. Több mint 100 éves falfestményre bukkantak az adai Cseh Károly általános iskola felújítása során. Meghalt az első egészségügyi dolgozó Szerbiában a kanyaró szövődményeitől, írja a B92. A szerbiai klinikai központ betegkísérője az intézmény endokrinológiai osztályán dolgozott. Nem hivatalos információk szerint már hosszabb ideje nem járt munkába krónikus betegsége miatt. Az egészségügyi alkalmazott 2 nappal ezelőtt hunyt el. Minél több a kanyaróval megfertőződött személy, annál nagyobb az esély a halálos esetek előfordulására, reagált az egészségügyi dolgozó halálára Zlatibor Lončár. A szerbiai egészségügyi miniszter elmondta, az egészségügyben dolgozók védőoltása már elkezdődött. Statistika je takva, bolest je takva, da od tog broja jedan broj ima komplikacije. 1% ima komplikacije, a jedan broj tih koji imaju komplikacije ne može da preživi. Az elmúlt napokban több mint egy tucat új kanyarós esetet regisztráltak a szerbiai klinikai központban. Így már összesen 46 személyt kezelnek a kanyaró okozta szövődmények miatt, közülük 3-at az intenzív osztályon. Gorán Stevanovic, az intézmény igazgatója elmondta, a beszállítottak száma nem számít kiugróan magasnak. Ebben az időszakban a legfiatalabb fertőzött egy 2 hetes baba volt, a legidősebb pedig egy 65 éves személy. A betegek többsége az 5 évnél fiatalabb gyerekek és a 30 évnél idősebbek közül kerülnek ki. U posljednjih 24 sata klinika je imala 14 prijema za hospitalizaciju, što je približno neki prosječan broj dnevnih hospitalizacija kod nas na klinici. Nažalost, tokom celog ovog perioda epidemije imali smo u našoj klinici 3 smrtna slučaja, jedan nesmrtni slučaj praktično na samom početku epidemije i sada u posljednjih 5 dana još 2 smrtna slučaja. Néhány nappal ezelőtt egy 30 éves belgrádi nő vesztette életét a kanyaró szövődményei miatt. 2017. októberétől 2018. február 20-áig Szerbiában csaknem 2400 kanyaróval fertőzött személyt regisztráltak. Ebből több mint 1200 beteget Belgrádban jegyeztek fel. Észak-Vajdaságban nincs ok az aggodalomra, nyilatkozta Nebojsa Bohucki a Pannon RTV-nek. A járványügyi szakorvos szerint Belgrádban és Szerbia más részein azért terjedt el a betegség, mert a lakosok nagy hányada nem veszi fel a védőoltásokat. Szabadkán és Vajdaság más részein csaknem 95%-os az oltási arány. Szabadkán, de egész Vajdaságban is nem várható valamilyen nagyobb járvány, de azt is kell mondani, ha nézzünk a Dél-Szerbiát, vagy inkább Belgrádot, itt ez az arány nagyon alacsony, valahol alig 50%. Éppen azért is az aktuális járványban, ha jól tudunk, körülbelül 2400 beteget regisztráltunk, körülbelül 1 vagy 1,5% ebből a számból regisztráltuk a Vajdaságban, a többieket, majdnem 99% beteg volt a szerbiai más területeken. A szakemberek szerint az iskoláskor előtti gyerekek vannak a legnagyobb veszélyben, mivel az óvodában kaphatják el a legkönnyebben a betegséget. A szakorvosok a védőoltás fontosságát hangsúlyozzák. Mint mondják, a védőoltással nem csak magunkat, hanem embertársainkat is megvédjük, ugyanis csak a vakcinával lehet megállítani a kanyaró terjedését. Hókotró kamionokkal tisztítja az utakat a Vojput vállalat Szabadkán és környékén. Ezen a területen 120 kilométernyi főútvonal tartozik a hatáskörükbe. A reggeli órákban még nehezítette a közlekedést az éjjel esett hó, a délelőtt folyamán azonban a főutakat letisztították. A kelebjei határátkelőt tisztítja a hótól a hókotró. Tegnap hajnal óta folyamatosan dolgoznak a munkagépek. Mégis a reggeli órákban még akadt olyan főút, amelyen nehézkes volt a közlekedés az éjjeli szüntelen havazás miatt. Tegnap hajnal 4 órától kezdve, amikor elkezdett esni a hó, elindultunk az út sózással és takarítással, ami napközben, mivel hogy a hó intenzívan továbbra is esett egész éjjel, nem is szakítottuk meg a
munkálatokat, állandóan folyamatba ment. Az éjszaka második felében inkább már tisztítottuk, mert annyi só van az utakon, ami észlelhető is, hogyha aki közlekedik az úton, hogy olvad a hó, és le tudtuk takarítani olyan mennyiségbe, hogy a járhatóság megfelelő legyen. Az elmúlt másfél napban 6 munkagéppel 60-70 tonna sót szórt az utakra a Vojput. Az éjjel egy különleges munkagépet is be kellett vetni, amely szélesíti az utat, mert az erős szél miatt voltak hóátfúvások is. Az, hogy milyen sorrendben tisztítják az utakat, nem véletlenszerű. Első mindig az autópálya, ezután következik a többi főútvonal egy meghatározott sorrend alapján. A Vojput útkarban tartó vállalat szabadkai kirendeltségének hatáskörébe 120 kilométernyi útszakasz tartozik. Ezek mind főútvonalak, a mellékutak megtisztítása nem az ő feladatuk. Szabadkán a mellékutakon még napközben is akadályozta a közlekedést a hó, a kisebb utcák nehezen járhatóak voltak. Egyébként egész Szerbia területén nehezítette a közlekedést a havazás. Az Ibári autópályán 2 kamion ütközött össze, egy szemét szállítottak kórházba. Az elkövetkező napokban még számítani lehet hasonló időjárásra. Csütörtök reggel csak elszórtan, napközben ismét egyre több felé valószínű havazás, havas eső. Élénk marad a légmozgás. -1 és +6 fok közötti értékeket mérhetünk. Pénteken eleinte maradhat a borús idő havazással, majd csökken a felhőzet és megszűnik a csapadék. Erős lehűlés kezdődik. Szombaton napos, vasárnap felhős idő ígérkezik. Reggelente zord hideg, akár -10 fok, vagy még hidegebb is várható, és napközben sem valószínű fagypont feletti hőmérséklet. A kemény mínuszok egészen március elejéig kitarthatnak, áll a Köztársasági Hidrometeorológiai Szolgálat előrejelzésében. Magyarországon továbbra is a fél országban figyelmeztetnek havazásra. A következő napokban az ország északkeleti harmadán átmenetileg megszűnik a csapadék, nyugaton valószínű további havazás, másod havas eső, de a csapadék intenzitása mindenütt gyengül. Az északkeleti szél nyugaton, majd este felé északkeleten is megerősödik, nyugaton gyenge hófúvás is lehet, a legmagasabb nappali hőmérséklet -1 és +5 fok között valószínű. Szerbiába érkezett ma Szergej Lavrov, Oroszország külügyminisztere. A látogatás apropója, hogy 180 éve tart a diplomáciai kapcsolat a két ország között. Az orosz diplomáciai vezetőt ma este a belgrádi Nikola Tesla reptéren Ivica Dačić, Szerbia külügyminisztere fogadta, majd később Alekszandar Vučićjal találkozott. A szerb államfő egyébként egy Vlagyimir Putyinnak címzett meghívó levelet küld Moszkvába, Lavrovon keresztül, amellyel szerbiai látogatásra hívja meg az orosz elnököt, írja a Tanjuk. Idén új munkahelyeket bővülhet a kisbajmoki ipari zóna Szabadkán egy olasz cég a Caminada beruházásának köszönhetően. Az övezetet több mint 50 hektárnyi földterületen létesítették 8 évvel ezelőtt, fejlesztésébe azóta több mint 300 millió dinárt fektettek be. Jelenleg 6000 ember dolgozik a területen, a csaknem 10 gyárban. Hamarosan új munkahelyekkel gazdagodik a kisbajmoki ipari zóna. Egy olasz műanyag öntő formákat gyártó fröccsöntő üzem a befektető. A beruházás első szakaszában mintegy 50 munkavállalót foglalkoztatna a cég. Az ipari övezet jelentős Szabadka és az egész térség gazdasága számára, nyilatkozta a Pannon RTV-nek Szrgyán Szamárdzsics. A Szabadkai Városi Tanács beruházásokkal megbízott tagja elmondta, 2016 óta a külföldi befektetők üzleti tevékenysége által külkereskedelmi többlet áll fenn, amely 7-10% között mozog. Primárni benefiti sú praktično povećanje stope zaposlenosti, privredni razvoj, sekundarni efekti sú naravno preuzimanje novih tehnologija, know-how, pa tercijarni efekti sú saradnja sa domaćim kompanijama. A vámmentes zónában az új cég az év első negyedében befejezheti a munkálatokat. Az övezetben emellett további bővítések várhatók. A vidékfejlesztés fontosságával, valamint az Európai Uniós mezőgazdasági stratégiákkal ismerkedhettek az adakösségi termelők tegnap este. A fórumot a helyi Pro Communitas civil szervezet és a Vajdasági Agráregyesületek Szövetsége adakösségi falugazdász irodája szervezte. Nem csak Szerbia, de Magyarország és Európa is a vidék elnéptelenedésével küzd, hangsúlyozta Mezei Dávid. Magyarország agrár- és vidékfejlesztésért felelős helyettes államtitkára a fórumon elmondta, az itteni termelők emiatt egyre nagyobb versenynek vannak kitéve, főleg a harmadik országbeli gazdákkal szemben.
Ahhoz, hogy ebben a versenyben, éles versenyben meg tudják állni a helyüket, és azért, hogy a vidéknek az elnéptelenedését meggátoljuk, a vidéknek a népesség megtartó erejét megőrizzük, sőt növeljük is, ahhoz támogatásokra van szükség, különböző eszközökre, támogatáspolitikai eszközökre van szükség. A fórumon a termelők betekintést nyerhettek az európai vidékfejlesztési politikába, emellett többet megtudhattak arról, hogy a jövőben ezzel kapcsolatban milyen lehetőségek várnak Szerbiára. A mindenki számára ismert ipart kínálkozik elsődleges lehetőségként, azonban számos olyan közvetlen brüsszeli forrás van, amelyek nyitottak az előcsatlakozási folyamatban már belépett országok, így Szerbia számára is. Ezek nem kifejezetten csak az agráriumhoz kapcsolódó pályázatok, hanem az egészségügytől kezdve a fiatal vállalkozók támogatásáig számos olyan lehetőség kínálkozik, amelyet reményeink szerint azért a közeljövőben a szerbiai vajdasági pályázók is igénybe tudnak venni. Az év elején kiírták az ipart kettes pályázatokat. A fórumon abban nyújtottak segítséget, hogy a vajdasági termelők könnyebben eligazodhassanak a pályázati lehetőségek között. Megpróbáltunk egy olyan lehetőséget teremteni nekik, hogy akik már átestek ezeken az úgymond gyermekbetegségeken, és Magyarország átesett ezen, akkor ők adják át nekünk a tapasztalataikat, nem is annyira nekünk, mint az itteni mezőgazdasági termelőknek. Magyarázzák meg a vajdasági szerbiai embereknek, hogy milyen fázisokon kell itt átesni, és hogy mivel jár mindez a dolog. A jövőben is hasonló előadások megtartását tervezik a szervezők. Nézzük, mi lesz a híradó folytatásában. Az első világháború roma áldozatairól emlékeztet meg tegnap este Újvidéken. A Vajdasági Magyar Festészet 2017 címmel nyílt tárlat kedd este Szabadkán. Több mint 100 éves falfestményre bukkantak az Adai Cseh Károly általános iskola felújítása során. Az intézmény épülete korábban zárda volt. A freskót az iskola második emeletén lévő tanteremben fedezték fel, amely az 1900-as években kápolnaként működött. A terem mennyezetén lévő freskót valószínűleg 1902 körül festették. Jézus alakja még kivehető a megfakult fal festményen. A szakrális témájú alkotás a szakemberek szerint családdal kapcsolatos alakokat jelenített meg. Tudtuk, hogy valahol léteznek szakrális motívumok, és erre mielőtt a kivitelezés elindult, körültekintéssel a mestereknek utasítást adtam, mint műszaki ellenőr, hogy erre nagyon vigyázzanak. Nem csak a mennyezeten található festmény érdemel figyelmet, a folyosót korábban levél és virágminták díszítették. Az iskola felújításával ezeket a motívumokat is szeretnék helyreállítani, nyilatkozta Maksó Éva iskolaigazgató. A freskó restaurálása azonban szakértői munkát igényel. Mindenképpen azt szeretnénk, ha itt valóban hozzáértő szakemberek végeznék a restaurálást. Ezt el kell mondani, hogy rendkívül költséges dolog. Viszont úgy gondolom, hogy megérdemli ez az épület azt, hogy ezt visszaállítsák, és nem csak az épület, hanem az egész közösség megérdemli azt, hogy ez az épület megkapja az eredeti méltóságát. A felújítási munkálatok várhatóan a nyár elejére fejeződnek be az iskolában, azonban a terem, ahol rátaláltak a több mint 100 éves freskóra, zárva marad. Az iskola vezetősége reméli, hogy sikerül anyagi forrást szerezni a falfestmény restaurálására, hiszen elmondásuk szerint rendkívül fontos és történelmi jelentőségű a lelet. A kommunizmus délvidéki áldozataira emlékeztek Budapesten, nincs bűn bűnös nélkül, és ahhoz, hogy méltóképpen emlékezzünk, a bűnösöket is néven kell nevezni, és miközben a kommunista diktatúrák miatti veszteségeinket vesszük számba, emlékeznünk kell a délvidéki eseményekre is, a jugoszláv kommunista partizánok 1944-es vérengzésének és kegyetlenkedéseinek tömegsírokban nyugvó áldozataira. Üzente Gulyás Gergely, a Fidesz alelnöke, a párt parlamenti frakció vezetője. Az emlékest eseményeit megelőzően megtartották Tóth László és Pót Imre tiszakálmánfalvi újvidéki szerzőpáros Bácskai tájkép bárányokkal című filmjének magyarországi ősbemutatóját. A film egy tiszakálmánfalvi kaboli család történetén keresztül mutatja be az 1942-es és 1944-es eseményeket.
Az első világháború roma áldozatairól emlékeztek meg tegnap este Újvidéken. Az évfordulóra közös fényképkiállítást szervezett a belgrádi Roma Kultúrház és a Vajdasági Múzeum Újvidéken. Az első világháború befejezésének 100. évfordulójára szervezett kiállításon több mint 150 fénykép mutatta be az itt élő és harcoló roma nép sorsát. A tárlat szerzője Dragoju Backovic, a belgrádi Roma Kultúrház igazgatója volt, aki szerint a két évtizede gyűjtött fotók hamisítatlan kordokumentumok. Kada se objavi prava fotografija, onda je to dokaz da je to istorijski artefakt prve vrste, dakle značajniji nego pisani izvor za izučavanje kulture i istorije romskog naroda. A tárlat bemutatásával először történt meg, hogy történelmileg elismerjék a Szerbiában élő roma kisebbség áldozatait. Važno jeste da i ovi mladi koji su ovdje došli posjetilati i romska i neromska zajednica se upoznaju, a i ovi stari da je ovo nešto što se desilo. Trebamo znati istoriju, a svakako da ne zaboravimo i da se naravno nikada ne ponovi. A roma kisebbségnek jelentős társadalmi szerepe volt és maradt is Szerbiában, emelte ki Igor Mirović, tartományi kormányelnök. Ovo je prilika da nas ove slike podstaknu na razmišljanje o tome da li dovoljno pomažemo svim onim segmentima koji su potrebni da bi jedna nacionalna manjina kao što je romska u našoj zemlji mogla da pre svega traje tokom vremena, da održi svoju samobitnost. A tartományi kormány célja, hogy a Vajdaságban élő kisebbségi közösségek a jövőben gazdaságilag erősödjenek, ugyanis így tudják majd megőrizni kulturális értékeiket is, tette hozzá a kormányelnök. Elkötelezetten hiszünk abban, hogy az anyanyelven való oktatás biztosítása nemzeti identitásunk megőrzésének alapvető feltétele, ezért kiállunk a kárpátaljai magyarság anyanyelv használati jogáért, áll a Kárpát-medencei Magyar Néppárti Politikai Alakulatok nőszervezeteinek közös nyilatkozatában, amelyhez a VMS női fóruma is csatlakozott. Az ukrán oktatási törvény az általános iskola 5. osztályától kezdve megszünteti a nemzeti kisebbségek tagjai számára az anyanyelven való oktatási jogi garanciáját, amely a legutóbbi népszámlálás alapján 150 ezer magyart érint, áll a közleményben. Ukrajna valamennyi nemzetközi kötelezettség vállalásával ellentétes az, hogy a nemzeti kisebbségekkel a jogszabály végső szövegére vonatkozóan semmilyen egyeztetés nem történt, és ezt a Velencei Bizottság is sérelmezte, írják a nőszervezet tagjai. A közös nyilatkozat kiadói felkérik Ukrajna politikai vezetőit, hogy haladéktalanul kezdjék meg a tárgyalásokat a magyar nemzeti közösség képviselőivel az oktatási törvény módosítása érdekében. Vajdasági Magyar Festészet 2017 címmel nyílt tárlat kedd este Szabadkán. A Szabad Egyetem aulájában több mint 30 vajdasági képzőművész mutatta be alkotását. Sajátos tájképként jellemzi műveit Pesti Emma fiatal festőművész. Alkotásain geometriai elemek hangsúlyos ecsetvonásokkal keverednek. Állandó visszatérő motívum a türkiz. Egy éve kezdődött talán ez a szerelem a türkizzel, és valahogy úgy éreztem az első ilyen türkiz hold vagy nap alkalmazásakor, hogy fú, igen, ez ide nagyon kellett, most van kész a kép. És akkor azóta nagyon-nagyon sokszor visszatér nekem ez a szín. A kortárs vajdasági magyar alkotók kiállítását először Topolyán mutatták be a Vajdasági Magyar Képzőművészet napja alkalmából. Most került sor Szabadkára. Ha megnézzük már a tavalyi évet, amikor negyedik alkalommal került sor a Vajdasági Magyar Képzőművészet napjának a megszervezésére, amikor látjuk azt, hogy együtt ünnepel Zente, együtt ünnepel Topoly, együtt ünnepel Szabadka, van mind a három településen is, Temerinben is megmozdulás, egy-egy tárlat, egy-egy keresztmetszet, egy-egy gondolaton keresztül, egy-egy íven keresztül felépített tárlat, a Vajdasági Magyar nem csak a már befutott, nem csak az ismert képzőmű, de a fiatal, a Pimaszul fiatal képzőművészek alkotásaiból, művésztelepekből való válogatásokra is gondolhatunk ilyenkor. Hát akkor azt tudom mondani, hogy az, hogy van képzőművészeti élet, ennek is egy felmutatása. A Topolyai Art Gallery által szervezett tárlaton olyan kiállítók lehettek jelen, akik valamelyik képzőművészeti egyesület tagjai, illetve akik képzőművészeti akadémiát végeztek.
lényegében nem amatőr megmozdulásról van szó, hanem hivatásos képzőművészeknek az alkotásai, és kizárólag festészet. Tehát itt biztos észrevették, hogy szobrokat és grafikát nem látunk, csak festményeket. Úgyhogy az én részemről is, mint társszervezőnek az a véleménye, hogy ez egy nagyon jó kezdeményezés, mert a már befutott, hát nem mondom idősebb nemzedék után a fiataloknak a munkájával is megismerkedhetünk. A szabadkai tárlaton 34 vajdasági művész állította ki műveit. Szanya Ilić és a Balkanika együttes képviseli Szerbiát az idei Eurovíziós Dalfesztiválon. A szerbek így a Nova Deca, vagyis az Új Gyerekek című számmal lépnek majd fel májusban Lisszabonban. Az idei lesz a 63. Eurovíziós Dalfesztivál. Ünnepélyes keretek között adtak át ma egy gyógyszertárat a szabadkai Badavi Poliklinikán. A patikát nem csak a klinika páciensei, hanem bárki igénybe veheti. Szerbiai és behozatali gyógyszerek széles választéka, gyógyászati segédeszközök, valamint kozmetikai készítmények is kaphatók az újonnan nyílt Galen Plus gyógyszertárban, ahol lehetőség lesz az e-receptek kiváltására is. A legfontosabb talán az, hogy a páciensek jönnek ugye az orvoshoz, az orvos kiírja a terápiát, és abban a pillanatban fel tudják venni a megfelelő gyógyszereket. A gyógyszertár egyik legnagyobb előnye, hogy a páciensek az orvosi vizsgálatok után közvetlenül a poliklinikán kiválthatják a szükséges gyógyszereket. To je velika prednost za naše pacijente i za korisnike naših usluga, zato da sve na jednom mjestu dobiju. U polikliniku već odavno pacijenti dolaze, 27 godina radimo i tek sad smo uspeli da tako to ostvarimo, da se otvori i apoteka u ovom krugu poliklinike. A poliklinika jelmondata minden egy helyen. Az intézménynél elmondták, rövidesen újabb szolgáltatások lesznek. Minden várakozást felülmúlt a Magyar Kanizsai Egészségház keddi akciója, amikor a betegségek megelőzése és korai felfedezése érdekében ingyenes ultrahangos vizsgálatot hirdetett meg a község polgárai részére. A vizsgálatokon bárki részt vehetett, függetlenül attól, van-e az illetőnek egészségügyi biztosítása vagy nincs. Az ingyenes akcióra nem kevesebb, mint 165 polgár jelentkezett, a község szinte minden településéről. A havazás ellenére az oromhegyesi Vajda Petronella is úgy gondolta, hogy részt kell venni az akcióban. Nagyon fontosnak tartom a megelőzést, hogy mindenki részt vegyen ezen. Én is azért vagyok itt, mert szeretném megelőzni a problémákat. A hasi ultrahangos vizsgálat a máj, a vese, a lép, az epe, a hasnyálmirigy, a húgyhólyag és a prostata ultrahangos vizsgálatát öleli fel, és fényderít az esetleges elváltozásokra. Célunk a mai napon, hogy minél hamarabb, korai fázisban észrevegyük ezeket az elváltozásokat, és minél egyszerűbben és minél gyorsabban szakemberek által a teljes gyógyulást biztosítsuk a betegnek. Kedden két szakorvos 130 páciens tudott megvizsgálni. Ultrazvučna metoda ne zrači, znači nije opasna ni za trudnice, ni za djecu, bezbedna je, a u okviru diagnostike nama je vrlo značajna metoda za ljekare i za dalju i diagnostiku i terapiju. Azt a 35 pácienst, akik kedden nem jutottak sorra, szerda délelőtt fogadták a szakorvosok az ingyenes ultrahangos vizsgálatra. Kiesett a Crvena Zvezda az Európa Liga egyenes kieséses szakaszából. A belgrádi együttes idegenben csapott össze a CSKA Moszkva csapatával. A vezetést az oroszok az első félidő hosszabbításában szerezték meg. A fordulást követően a moszkvai csapatnak a meccs végéig sikerült megtartani az egy gólos előnyt, mivel a párharc első felvonása 0-0-ás döntetlennel ért véget Belgrádban. Az Európa Liga legjobb 16 csapata közé CSKA Moszkva együttese jutott. Topolyára látogatott ma a Szerbiai Labdarúgó Szövetség vezetősége. Slavisa Kokezza a szövetség elnöke megismerkedett a településen épülő labdarúgó akadémia részleteivel, illetve a klub jövőbeni terveivel. Kokezza elmondta, a Topolyán komoly munka folyik, amelyből többek között a Szerbiai Labdarúgó Szövetség is profitálhat, ennek érdekében pedig a szövetség a lehetőségeitől függően támogatni fogja a projektet. Kokezza bízik benne, hogy az idén augusztusban elkészülő akadémiáról több válogatott szintű játékos is kikerül majd.
deluje jako impresivno i zadovoljavajuće. Ono sa čim sam ja upoznat i informacije koje imam, da će akademija u toku leta do augusta biti, da kažemo, završena, osposobljena za rad i da će krenuti da okuplja što više dece i omladine, da kažemo, sa teritorije Vojvodine, što je jako dobro za razvoj fudbala u ovom kraju i mislim da će takvim pristupom, jednim ozbiljnim pristupom i radom u budućnosti dovesti do toga da iz ove akademije poniknu i neki budući reprezentativci Srbije. Eddig tartott a híradó, lássuk a nap kiemelt híreit még egyszer címszavakban. Meghalt az első egészségügyi dolgozó Szerbiában a kanyaró szövődményeitől. Maradhat a havazás, havas eső a továbbiakban is zord hideggel. Hamarosan új munkahelyekkel bővülhet a kisbajmoki ipari zóna. Több mint 100 éves falfestményre bukkantak az adai Cseh Károly általános iskola felújítása során. Köszönöm figyelmüket, a pannonrtv.com-ra kattintva még több friss hírt és információt olvashatnak, és riportjainkat is visszanézhetik. Nézzenek minket a folytatásban is, most kezdődik a Népzene és Világzene című műsorunk, benne az Etnokor 2016 Bakos Árpáddal. A Pannon reggeliben holnap a Yetivel való találkozás hivatalos szabályait sem hagyják majd ki. A Szabadkai Magyar Rádió napindítójában arra hívják fel a figyelmet, hogy télen az autósoknak ajánlott fokozottabban ügyelni az akkumulátor állapotára, a befecskendező és az üzemanyag minőségére. További szép estét, a viszontlátásra!